Hadd fel az ászlót, hadd csak hol van? Elemér zászlózzá is. Ha mindent én csináljak. Hát, én... Akkor nem lehet azt, hogy én bennünk. Hova mi? Azt is akkor. Köszönöm. Ja, itt van. Csak kell? 2 másodperc a bólya elraktál, igaz? Igen. Helyén vannak a bóják? Szerintem az pont, hogy nem. A harmadik az igen. Gályában. Nem. Ez elég fogok. Minden. Megvan az ászló? Hol az ászló? Na, adom, várjál. Hogy hova? Oda? Aha. Neked? Elemér lesz a főzászló. Harjani, Hát. nézd a fogam. Azt hiszem. Majd mondjuk, hogy... Te zászlózol én. Te leszel a pontozó bírós. Nem, én ide hoztam olyan. Mondjuk, hogy ez volt az utolsó. Ja, te írod, hogy hányszor lőttem arra a bóját, igaz? Figyelek! Na, el kell külni. Raj! Okosva. Ezen az jó, vigyázz! Az a bója, jó, itt neki nem menj a bójának. Jajjaj! 2 másodpercet bánja. Ez csak ilyen lassan meg. Gyorsíts már egy kicsit. Hova tűnt? Hova tűnt a démon? Visszajött. Visszajött? Figyeljék! Te ott már nincsen bója, hallod? Gyerünk! Csak úgy mondom, már túl vagy egy körülön, hallod? Na, jó lesz a vicc? Persze. Ez már Csak verseny látnád, áll. hogy néz ki. Hozott anyagból ezt Óvatosan. csinálni, kérem. Tessék, itt a papír. Raktunk be főzsét. Nekem menni kell melegíteni az autómat. De te vagy után? Mi volt ez? Nekem minden. Nekem is. Jó, majd én a közepén bemegyek. Vagy a végén. Hát mondta a Nóra. Akkor most itt a 2 bója között és szalomozz végig, és a végén fordulj vissza és végig szalom megint. Azt úgy már be a vezetésem. Azt a szűzzel! Gyerünk, Minó, most! Húzd neki, húzd! Már nincsen bója, ne... De miért most hány kört megyünk? Kettő, hát egy kettő. meg volt neki. Jaj. Ha ezt meg teljesíti akkor. Ez lesz az első, igen, visszairánya. Ja, utána még egy van. Tényleg még van? Aha. Ja, én ezt nem tudtam. Még egyszer oda-vissza. Még ne add fel, Minó, még egyszer Első csinálsz a leszel döntőbe. hátulról. Igen. Aha. Hát benn van a jel. Nem hallott a csipot? Nem hallott a Ja, csipot? hallottam, hogy csipogani. Hú, a papír! Most megint szalonoznom kell? Igen, itt a 2 bója között be. Hopp. És most meg kell fordulni. Aha. Gyere most megint. 2 másodperc. Ho. Nem volt a tűz, másodpercünk ilyenkor? Plusz 2. Tűzben. Gyerünk, ne engedd el! Démon hívő! Hopp! Óvatosan! Még egy köröd van visszafelére. Még sodarám, mint hallott. Hátulja nem kanyarodik külön? Nem érzem. Hát azért ott valami van már keresztbekasú. Szép. Akkor megint 2 bójánál hív. Megfordulsz és az utolsó köre Démon hívnek. Plusz 2. Jó van, jó. Nem látom segítő az autót, ennyi már. Érezd!
Azt a de hibátlanul megy, oda néz. Oh. Nem, már kétszer elütöttem Gólyát. Mino úgy van vége, hogy még egyszer oda-vissza megszalomozod, és ahonnan indultál, ott nyomom ki az órát. Jó. Mármint a rajtnál. A rajtnál van a cél. Ja. Azt erre kattog. Vízzel elmész, vagy nem Isten. Nem tudom. Még ezt bírja ki, még ezt kötő. A propeller beleér valahova. Jó lesz. Most már Bójának nem menj neki, mert elrontod ezt a jó időt. Vissza. Nagyon szűken vesz. Igen. 4-4.